programrészét, és megkérem Csakó László urat, az Irtótrió KMT-től, hogy vezessenek be a Irtótrió termék palettájában működését. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Szeretettel köszöntöm a leghitartókat is a végén. Megpróbálok gyors és fájdalommentes lenni. Alapvetően nem egy ilyen igazándiból szakértő jellegű előadás lesz ez. Át szeretném futni úgy a termékeinket, ahogy még szerintem nem nagyon. Én láttam néhány előadást belőle, azért új szempont, vagy új szempontból nézem, mert sok olyan dolog van, ami a termékeinkhez fűződik, és nem biztos, hogy mindenkinek evidens. Ugye ezt a szlájdat szerintem gyorsan átistépedjük, egy magyar vállalkozásról van szó, több mint 10 év van a piacon, érthető okokból szolgáltatásra is foglalkozik, de én most itt elsősorban a termékeiről beszélnék, ez az, ami a szakemberek számára fontosabb lehet adott esetben. Ezeknek a termékek fejlesztésével, gyártással is foglalkozik ez a cég. Éppen ezért lesznek majd esetleg kicsit még újabb termékek, vagy még ismeretlenebbek. Amiről igen, tehát az első nyilván, amiről mi megismerszünk, nagyjából olyanok vagyunk, mint a gombóc arcunál, a csoki, ezt a hasonlatot előrángatni. Tehát vannak ilyen műanyag szerelvényeink, és akkor van ebből nekünk háromszög, alagút, meg UV, meg patkányláda, egérdoboz, szerintem ez az, ami alapján már valószínűleg ismerősek lehetünk. Ami ennek kapcsán talán még fontos lehet, hogy új, az az, hogy ezeknek a szerelvények nyilván van az alkatrészeivel is foglalkozik. Az alkatrészeit is gyártjuk, ez abból a szempontból lehet fontos, hogy nem feltétlenül kell egy adott szerelvényt lecserélni akkor, hogyha az sérül meg a teteje, mert már 5 éve használjuk, vagy nem tudom hány éve, elhatlan a teteje, akkor lehet ezt cserélni, meg variálni nyilván a benne lévő szerelvényeket. Többféle tetőváltozattal hozzuk ezeket létre, pontosan azért, hogy mechanikus védelmet is be lehessen építeni adott esetben, de hát nyilván a hagyományos írtószeres felhasználás is alkalmas. Vannak ilyen különlegességek, ezek elsősorban külföldi igényekből alakultak ki. Ez például ugye nyilván az, hogy egy kulcsotásra használják például az összes terméket, ez nyilván egy olyan jellemző, amivel egyébként különben nem nagyon tudnánk labdába rúgni, dolgozni ezeket a terméket, szitázni, stb. Akinek erre van szüksége, az esetleg jellemzően felhívni. Tehát nagyjából idéznek, ugye ez szerintem már ismerős dolog lehet, nem készítettem új diát, meg termékképeket, azért mondom, hogy ezek már jól beváltak. Élvebefogó, patkányláda, kilók láthatók, és a nagyon népszerű egérdoboz ugye középen. Ez az, ami ugye azt mondtam, hogy egy kicsit talán új lehet, már volt olyan előadás, ahol erről volt szó, ugye a patkány alagút. Ezeket a termékeket azt mondtam, hogy a saját gyártásfejlesztés, ez azért fontos, egyrészt nyilván az ár, meg a minőség mondjuk optimális arányának a megtalálásához, illetve amikor jönnek ilyen megkeresések, hogy kell nekünk egy olyan, és ez is így alakult ki, hogy csövezetten megy meg föl a kábeltárcán, és akkor azt tudod rögzíteni, stb. Ez egy ilyen fejlesztés, először gyakorlatilag egy alagút, ugye a kétoldalú bejárat által biztosított, hogy biztosan megtalálja ott esetben mondjuk a csaléket, ugyanúgy a szerelvényekbe elszereltek, tilók, stb. Ez egy ilyen viszonylag új termékünk még nyilván aztán elérhető, akinek esetleg szüksége van, az szerezze ezt. A következő, az pedig ugye a sarokegérdoboz, talán már nem ismeretlen, ugye itt volt egy ilyen kisebb rögtönzött kiállítás bemutató, stb. Itt már meg lehetett vele ismerkedni. Kétoldali bejárat benne is biztosítva van, és gyakorlatilag a saját hangunk verseny lesz, az, hogy a legkedveltebb egérdobozunknak egyébként az ára az ugyanez, mint ennek a terméknek. Elhangzott az, hogy hasarokba helyezik az egyik bejárat, ez nem elérhető, ugyanakkor szükség van a helytakarékosság, mondjuk egy iroda szempontjából, hogy ez a sarokba kerülhessen, ez egy ilyen termékfejlesztés.
Ezek sem ismeretlen szlájdok lesznek. Nyilván nekem egy kicsit gumimacom az, hogy foglalkozunk már a mi írtószereinkkel is. Nem ez a fő és jellemző termékünk, de én szeretném, hogy azzá váljon ez is, és körülbelül annyira ismertetünk erről is, mint például a műanyag szerelményeinkről. Ezek ugye alapvetően olasz gyártású szerek, mi hozzuk be Magyarországon, mi forgalmazunk, engedélyeztetjük, stb. Egy gyors áttekintést szeretnék. Ugye a Cibex egy nagyon magas hatóanyagú anyagunk, ezért érdemes esetleg őt kipróbálni. De Deadina ugye egy kevert hatóanyagú egyébként, az még valószínűleg többször el fog jönni. Nyilván ezek a hatóanyagok egymás hatását kicsit próbálják stimulálni. Illetve azt gondolom, hogy ez is egyfajta válasz lehet, nyilván a sokat emlegetett rezisztenciára, erről meg szerintem fogok később beszélni. Van egy Blatox Delta nevezetű anyagunk, szintén erős gyors talózó hatása, mint a Deadina, S-biotin többek között szintén kevert hatóanyagú, illetve a Piletrox, amit még érdemes megemlítenünk. Azt mondták, most itt hallottam többektől, hogy természetes szerszint alig kapható a piacon. Nálunk ez kapható, úgyhogy ha esetleg valakit ez is érdekel, akkor szívesen átvágyom. Van ez a füstpatron megoldásunk, permetrines, ez is több mint 10%-os hatóanyaggal rendelkezik. Kicsit mondjuk konkurens lehet egy Copexnek, ugyanaz a gyártó, én azt gondolom, hogy talán az árértékarány az más. Szerintem senkinek nem kell magyaráznom, hogyan, mire jó ez. Van néhány diánk még ennek kapcsán, ezeken szerintem átlapozhatjuk. Számtalan előnye, nem mennék ebben bele, szerintem most én mélyen. Nyilván ahol ködölés van, nincs lehetőség, hát lakásokat már kevésbé szeretik nyilván, valaki szomszédok kihívja a tűzoltót, meg mindenféle ilyen indokokkal találkoztam. Azt gondolom, hogy ha ezeket a szereket, ugye a permetező szert, füstöt, stb. Hasonlókat egymás támogatására használjuk, azért az gyorsabb megoldást biztosíthat, illetve valószínűleg a hatékonyságát is növeli. Super Expert nevezetű nyerspiasztó korunk, ugye egy teljesen írtószermentes termék, az a gyakorlati tapasztalat, amelyet tovább köszönöm szépen, hogy nyilván többféle hatása van, egyrészt ugye a szak, hát ez egy idő után azért értelemszerűen veszít a hatékonyságából, de ugye a bundájára jutva megpróbálja eltávolítani, ezt elég tisztálatokról beszélünk, elég okosak is, hál' Istennek. Hát a nyálkahártya az, ami a következő irritatív része ennek, és ezáltal fejtik a hatást. Egyébként több éven keresztül teljesen természetesen egy por alapú dologról van szó, tehát ezt fejlett terekre ajánljuk. Köszönöm. Igen, erről talán már beszéltem is. De az a gyakorlati szakmai tapasztalatunk, hogy aki ezt a szert kipróbált, egyébként korábban, ha jól emlékszem, 2 napja volt egy ilyen előadásban egy ilyen betét, hogy hát szegény nyers nem tudja, hogy neki úgy kell reagálni, hogy de örömmel jelentem, hogy nekünk a gyakorlat az nem ezt mutatja. Tehát számtalan helyen kipróbálták, nyilvánvalóan ez erre az állatra lehet engedélyeztetve, aztán a címkén még van néhány olyan állat, ami ellen esetleg ez használható. Egyébként is azt gondolom, hogy akinek ez szakmája, az pontosan fogja tudni, hogy mire alkalmazza, milyen helyeken, de ugye a garázs, stb. Nagyon jól szerepel. Még olyat is hallottam, hogy valaki fogta és a motorház kárpitot befújtott, azért elég sok szaggal találkozunk, és ennek ellenére sikeres tudott lenni ez a szer, ő is jött, hál' Istennek, nagyon köszönöm, újra rendelt, tehát ennek valószínűleg ez a lényege. Azon, hogy vidéken azért ez több problémát okoz esetleg, mint Budapesten, vannak sikeres szerek, a nyest ellen is van, bármennyiben. Képünk szerintem néhányat. Igen, a felhasználás mennyiség, ez is egy érdekes dolog, mi nyilván van egy hivatalos álláspontunk, meg egy gyártói álláspontot tudunk közvetíteni, képviselni. Ajánljuk azt természetesen, hogy porszóróval juttassa ki az ember, ne csak úgy szórja ki, mert hát az anyagfelhasználás nem feltétlenül lesz ettől optimális vagy optimálisan. És akkor még egy olyan termék, ami nem feltétlenül ismeretlen már, ugye van ez a Bioburst, sőt igazándiból ugye erről korábban volt is egy előadás, nagyon sikeres teszteken vagyunk túl,
Nagyon szívesen ajánljuk ezt a terméket. Itt azt hiszem a kulcs az az, hogy a kihelyezés az hogy történik. Meg rengeteg ilyen termékkel találkozom, és azt gondolom, hogy egyre több lesz szakmai felkérés is. Hát valamint a madarakkal is beszélünk. Mert azért elég sok gondot okoznak, és nyilván az, hogy fészek meg halott egyedek, toll, guánról ne is beszéljünk. A lényeg a termékek az, hogy mindenképpen a felületet, ahol szeretnénk kihelyezni, azt tökéletesen tisztítsuk meg, mert enélkül nem lesz hatásos sajnos. Maga a termék az egy ilyen pasztaállamú olajos emulzió, mert kijuttatása sem annyira könnyű, ugye erre már tapasztalatokkal rendelkezünk, viszont nagyon sikeres magában a funkciójában. Nagyon fontos az nyilvánvalóan, hogy tudjuk ezt kijuttatni. Én elsősorban azt ajánlom egyébként, hogy lineárisan próbáljuk meg, nem mindenhol lehetséges ez. Elsősorban ugye a galambok azok, amik mondjuk főleg a városokban problémát okoznak. Náluk nyilván a szárnyfesztávolság az nagyon-nagyon fontos, hogy helyezzük ki, de erre nekünk egy külön dokumentum van, külön kérés, nagyon szívesen mindenkinek elküldöm, mert kulcsfontosságú a szernél, ha az még egyszer elmondom, hogy kerül kihelyezésre. Az természetes egyébként, hogy mehetünk egy kicsit valamit, köszönöm szépen, hogy olyan felületre, ami ugye ezt az olajos emulziótnak a nedvességtartás, stb. Tehát közvetlen az épület, a meszelt fal, stb. Nem szeretnénk, hogyha közvetlenül kihelyeznék, mert egyrészt valószínűleg az épület gazdája sem fog neki örülni, valamennyire valószínűleg ezt fogja szennyezni, tehát olyan területre vagy olyan felületre, ami ugye nem víztaszító, nem javaslom azt, hogy közvetlenül helyezzék ki. Fantasztikus kis tárcákat ajánl hozzá a gyártó, de azt gondolom, hogy a magyar szakemberek mindenki meg fogja találni a megfelelő megoldását ennek is. Van ugye egy külön kinyomó pisztolya neki, túl sok szót nem érdemel, sajnos az obiban az, amit megkapunk, nem feltétlenül lesz használható, nyilvánvalóan, hát gyártó érdek. De az, tehát enélkül is szerintem elég jól ki lehet juttatni a felületet. Ugye azt mondtam, hogy nem tudom, hogy mondtam, hármas hatása megtermék, és nyilván van egy szaglás irritatív hatás, egy nyálkahártya irritatív hatás, illetve azt mondják, hogy bőrfelületre jutva gyakorlatilag egy ilyen viszketésszerű érzést okoz a madaraknál. Egyébként elég makacs és intelligens állati galamb is, mint tudjuk. De azt gondolom, hogy fészkelő helyet és ugye az éjszakai tartózkodó helyet, hogyha ott megzavarjuk, akkor nagyon nagy sikerrel tudjuk őt aztán elriasztani olyannyira, hogy tovább álljon. Egyébként élelmiszer minőségi dologról van szó, szintén ugye antibiocid, tehát gyakorlatilag az ármas hatás, ugye még a tollazatára jutva nehézkessé válik a repülés, kellemetlen érzésre lesz tőle, úgyhogy ez a hármas hatás, ami a hatásmechanizmus. Tehát rengeteg sok felhasználási tapasztalatunk van, meg referenciák, szerintem erről majd, hogyha valakit érdekel, akkor beszélgessünk esetleg itt fönt a kiállítóteremben, illetve meg tudtok keresni telefonon, e-mailben, bármiféle formában állnak rendelkezésére. Igen, hát egy kültéri használatról beszélünk elsősorban, nyilván van természet viszontagságét bírnak el a terméknek, azt vettük észre, hogy igazándiból a faggyal nincsen problémája. Mostanában egyébként azt mondom, hogy ebben az országban nem is nagyon van faj. Ez több szempontból egyébként mondjuk a szakembereknek akár hasznos is lehet. Egyetlen, amire én azt gondolom, hogy esetleg, de nyilvánvalóan laikusként, hogy problémát okozhat, ez egy ugye olajos emulzió, és hát a porhatás az nyilvánvalóan azt mondom, hogy egy ilyen kérgesedést hosszú idő alatt okozhat, de 2-7 évet garantál a gyártó, szerintem nem nagyon lesz olyan szer, ami ennyi ideig fog hatni. Vannak más konkurens termékek, tüske, meg háló, de mindegyikre hallottam már olyat, hogy azért túlbűnő is. De azt mondtam már, a kihelyezés, ez nagyon fontos, mehetünk köszönöm szépen tovább. Van egy egész fotóalbumunk arról, hogy kéne ezt kihelyezni, mi az elképzelés a gyártónak, mi a javaslata. Mondom, ez kulcsfontosságú lehet. Ugye látjuk a konkurens termékeknél, a háló mögött ott van a galamb, a tüskével szépen belefészkel. Mi ezt találtuk, hogy ez lehet esetleg Igen, hát erről gyakorlatilag
többet beszéltem a kihelyezés kulcsfontosságú, azt gondolom, hogy senki ne kezdje el, mert azt gondolja, hogy hát ő neki ez a szakmás vért hozzá, nyilván kezdje el, ahogy gondolja, de szeretném ezt nagyjából lefektetni a alapszabályok, hogy kéne ezt kihelyezni, mert ez kulcsfontosságú, ezt így elmondtam, köszönöm, mehetünk tovább. Hát itt látjuk egy elég nagy felőtt kihelyezést. Itt ezek a centiméterek meghatározóak lehetnek, és azt mondtam, hogy a szárnykeresztávolság minden verebet nem fog elriasztani, de azt mondom, hogy valamoknál például tökéletesen használható. Mehetünk tovább természetesen. Köszönöm, ezen is speciális alkalmazási fecske, denevér, stb. Ellen mehetünk szintén tovább. Erről beszéltem. Igen, azt mondják, hogy seregélyek ellen tökéletesen alkalmazható. Ugye a fák, növényeknek a felső egyharmadával, lombozatába kell kihelyezni, hát azért azt megnézem, aki ezt így milyen régnelszel fogja fölvinni a felületre, de egyébként erre is azt mondják, hogy tökéletesen alkalmas és hatásos. Mehetünk, köszönöm. Oké, tök jó, beszéltem róla, mehetünk tovább. Ezeket a fotóalbumot, igen, nagyon jó, hogy igen, láthatjuk, hogy a gyakorlatban ez hogy néz ki. Folyamatosan köszönöm, még. Van azért olyan dolog, amiről talán még érdemes beszélnünk, hát ezek több új termék, mint a német gyártótól származó, egyet. De nagyon fontos az nyilván, hogy minél kevesebb írtószert mérgét jutassunk az élőszervezetek védelme érdekében, mert ilyen zöld megoldásokat, még egyet, ilyen zöld termék megoldásokat próbálunk mi is Magyarországon terjeszteni. Kisebb-nagyobb sikeresség nyilván, megvannak az okai. Ilyen blokkot, ezt a LUR nevezetű kis terméket, ami ugye mechanikus védelmet kiegészítve egy ilyen bevonzó termék, tehát van egy likvid, egy ilyen víztartalmú termékünk. A műanyagokról azt érdemes tudni ezekről a műanyagokról, ezek egyébként műanyagok, tehát hogy egy szilikon alapú, roppant egyszerű dologról van szó. Ma már műanyagból gyakorlatilag kinyomtatnak egy űrhajót, tehát hogy semmi problémát nem okoz. Ő önmagában van szagosítva, direkt bevonzásra. Műanyagoknál ott van az összes, és még nyilván a következő szlájdokon is előnye. Így néz ki a gyakorlatban, ilyen konténerek, ilyen kicsomagolások vannak. Az, hogy ez több évet használható és mennyire létjogosult az élelmiszeralapúak mellett, ez ugye az előnyökből kiderül, nyilván ennek megfelelő az ára is. De szavatolja azt, hogy mondjuk, ha Mari néni egy ilyen bővízes felmosással nekiállott az Egercsaki környékén dolgozni, akkor ez nem fog bepenészelni, nem megy tönkre. Nincs szinte olyan előírás, aminek ne felelhetnünk meg, menjünk, köszönöm szépen folyamatosan. Hát igen, vannak ilyen szép fotóink is, menjünk lépjünk még. Én azt gondolom, hogy ez például egy elég kifejező, tehát sok mindenre lehet oda vonzani ezt az állatot, csak ki az, aki ezt szeretné látni mondjuk egy munkaterületen, hogy mondjuk ennél egy kultúráltabb megoldást menjünk köszi. Szintén néhány előnye a terméknek. Azt gondolom, hogy ma nincs olyan jogszabály, amely megakadályozhatná azt, hogy ezt lehessen használni, nyilván élelmiszeripari HCCP előírásoknak megfelel. Maguk a műanyagok azt mondom, hogy elsősorban a hatástartóság és a hosszú időtartam miatt van létjogosultsága, és akkor csak tovább megyünk még. Igen, ez a kép, amire azt gondolom, hogy nem feltétlenül szeretnénk látni, vagy nem ezzel szeretnénk találkozni. De előnyei szintén ott vannak, hőmérséklet, bármiféle viszontagságát túléli, szerintem még túlél minket is, mehetünk tovább. És akkor van egy olyan nagy munka, viszont azt gondolom, hogy abban a szempontból fontos, szintén antibiocid, gyakorlatilag 98% víz, a rovaroknál is elmondtuk, hogy mennyire fontos számunkra a víz, nyilván a rácsa, minden emlős szervezetnél így van. Egy nagyon rapid hatást tud kifejteni. Ott vagy igazán, hogy ő azt mondja, hogy 1-3 hét nagyjából a bevonzási idő, amire tökéletesen alkalmas, magában a konténerben, ennek ellenére nagyon hosszú ideig eltartható, és ő az, akit egyébként én merek is ajánlani, mert még hál' Istennek az árazása is megfelelő lehet. Ami a létjogosultsága lehet ennek nyilvánvalóan egy nagyon élelmiszer raktára, például, ahol nagyon sokféle táplálékot találhat egy rákcsáló, ez nagyobb bevonzó hatással fog bírni, mint egyébként bármely más élelmiszer. Az előnyei szintén itt vannak, mechanikus védelem kiegészítésre, amelyek egyébként azt gondolom, hogy ragaslappal tökéletesen szintén használható.
És akkor még egy szót. Nagyon sokak jelezték azt, hogy régóta használnak ilyen berendezést, ugye egy időre eltűnt ez a gyártó, ez a Gloria gyártó a magyar palettáról. Ez ugye annak köszönhető, hogy a forgalmazó változott, és nagyon sok kérésének megfelelően mi újra elkezdtünk ezzel foglalkozni. Gyakorlatilag mindenféle típussal, hogy ez a sárga-kék, ami az elején volt, aztán az elsősorban egy ilyen mezőgazdasági célt és alkalmazást céloz, és ez az, ami inkább a szakembereket, ez a profiline kategória. Gyakorlatilag aki ilyet használt, az nagyon jól tudja, hogy több mint 10 évig használható, alkatrészeivel nyilvánvalóan foglalkozunk, tisztítható, rendbe tartható. Mi azért azt javasoljuk, hogy nem feltétlenül egy berendezéssel kell menni, nyilván olajos és vizes emulzión, helyszínen való takarítás azonban szinte megoldhatatlan, sokkal jobb megjelenést biztosít. Van kompresszoros változatunk, nagyon sokféle plusz olyan kiegészítő van, amit a szakmunkát megkönnyítve, teleszkópos fejtől ez a gyönyörűséges csövezet, ami ugye nyilván az anyagnak a kijuttatását könnyíti, mondjuk egy darásfészekes ez nem elhanyagolható. Mehetünk tovább. Ez nem is annyira fontos, ezt mondom, a mezőgazdasági terület. Igen, hát egy szofisztikált német gyártóról van szó, tehát ő azt mondja, hogy termék családtípusokat fejlesztett arra, hogy hát milyen területekre lehet ezt használni, a profilányra azt mondja, ipari, szakipari munkákra, és hát van egy olyan terület, ahol ez még használat, ez a takarítás. Érdekes dolog, hogy senkinek nem jut eszébe, amikor fölfűnt egy felületre egy ilyen spricnit, hogy hát a levegőben ott marad ez a cucc, és ezt az ember ezt be is fogja lélegezni. Hát jót biztosan nem fog neki tenni. Itt a roppant egyszerű megoldás, padot kell fújni. Egyrészt nem fog lecsorogni a felületen, tehát sokkal tovább fogja a hatást kifejteni. Köszönöm, mehetünk tovább. Ez az, ami azt gondolom talán fontos. Fertőtlenítés, rovarmentesítés. Hát igen, tehát a bácsi nagyon jó ez a slide, ez mindig a kedvencem volt. Ő már parkettát lakhoz, gondolom én, de hát látszik mellette, hogy ott van a csupasz épület. Tudlánk. Köszönöm, mehetünk ezzel is. Ez az, ami fontos lehet. Beszéltem róla. Tovább. Szintén köszönöm. Kiegészítőket elmondta. Hát igen, tehát volt itt olyan, hogy mondta, hogy hát ő a pumpából véletlenül kilőtte ezt a nagyon fontos szeletlenül funkcióval bíró réz golyót, mondta, hogy esetleg csapágygolyót. Hát én mondom, hogy nem javaslom ezt elsősorban, mert az acélnak meg a réznek mennyisége nem pont ugyanolyan. Nyilvánvalóan a németek ilyen dividra kis alkatrészek nem fognak külön forgalmazni, náluk ez nem is annyira divig. Valószínűleg persze egyébként meg tudják volna a magyar szakemberek, tehát a találékonyság az mindent visz. Köszönöm. Igen. Erről is talán megismerszünk. Nagyon sok partnerünk van, köszönjük nekik ezúton is, hogy forgalmazzák a mi termékeinket. Természetesen ezek az akciós és hírleveles akciós privilégiumokat saját magunknak fenntartjuk. Szeretnénk a szakembereknek is kedvezni valamivel. Nagyon sok ilyen akciónk van, és szerintem nem lesz olyan aztán, hogy menjünk még egyet. Igen. Kicsit véget is ér. Tehát vannak nagyon rengeteg olyan termékünk, ami most engedélyeztetés alatt van. Például Magyarországon ez nem egyszerű, különböző okok miatt. Van, amit Európában kell ehhez engedélyeztetni. Örömmel jelentem, hogy az Aquatrin nevű termékünk az megnyerte ezt az engedélyt. A szőlőgéptárban teljesen új változat, ugye egy szilikonos réteget a hangóvizeken képez. Nyilvánvalóan aztán pedig 4 hét alatt lebomlik szilikák, ezzel meg tele van ez a bolygó, úgyhogy problémát nem fog okozni. Ajánljuk ezt figyelmükbe. De mondom még egyszer, rengeteg olyan termékünk van, ami engedélyeztetés alatt van, és hát előbb-utóbb majd forgalomba fog kerülni. Próbálunk arra odafigyelni, hogy ez a portfólió folyamatosan bővüljön. Nagyon köszönöm a lehetőséget. Van-e valakinek esetleg kérdése, hozzászólása? Igen, ugye, persze. Hát bizonyára vannak gyermekeik, ők szoktak gyurmázni, és tudjuk azt, hogy ha a gyurma hideg, akkor nehezebben formázható, könnyebben tárolható. Ez ugye egy olajos emulzió, beszéltem róla.
nehézkes a kiuttatása, mert ezért ez nem egy profi eszköz ez a pisztoly. Tehát ugye nyomunk rajta egyet, elkezd ömleni az anyag, akkor gyorsan el kell húzni, mert ott a felületet kezelni kell, aztán lassul ez a folyamat, de még mindig jön, pedig nem nyomtuk a pisztolyon. Nyilván ezt lehet idealizálni ezzel a hőmérséklet kérdéssel, de igen, olyan pozíció, tehát egy ilyen 15 fok környékén ez egy kicsit keményebb, tömörebb lesz az állatok. És emiatt van ez a hőmérsékleti megfigyelés. És ugye elhangzott a gázmester kollégától, mondhatom talán a kollégától, hogy ezért ez nagyon fontos, itt az anyagfelhasználás miatt, mert nyilvánvalóan ez a szer így önmagában nem tartozik mondjuk a legolcsóbbak közé. És hát az, hogy mindent összegányoljunk egy területen, az sem szempont. Úgyhogy ezért van az, hogy esetleg, hogyha egy kicsit kiuttatás előtt hűti az ember, akkor optimálisabb lesz a felhasználás vagy a kiuttatás. Ezt célozta ez. Azt gondolom, ez volt a kérdésre a válasz. Én használtam ezt az anyagot, 0 fokon, ezt konkrétan 3 kiuttató eszköz tört hajlott el, tehát nem lehetett kinyomni, nem javasolnám a hűtését. Hát nem 0 fokra gondoltam. A gyűjtőjének a hűtőjén nem tud 0 fokig lemenni, biztos. Köszönjük szépen! Köszönjük, én mindenhogyan javasolnám azt, hogy tényleg olyan új dolgok, olyan új eszközök, technológiák kerülnek itt a kártevőírtó piacra, hogy szerintem, ha idézősorban beszélnék a forgalmazóval. Tehát, hogyha ilyen új, nem hagyományos technológiák igénylő eszközök vagy készítmények kerülnek a piacra, hogy célszerű lenne, mint ahogy volt már erre példa, mondjuk ennek a madárriasztó, galambriasztó készítménynek a használatáról egy ilyen spéci kis tanfolyamot vagy kurzust. Jó. Annyit csak gyorsan válaszol, hogy igen, tehát ezt mondtam el, hogy nagyon-nagyon fontos és kulcsfontosságú az anyag hatékonysága kapcsán az, hogy juttassuk ki. Tehát tudom, hogy, és nagyon tisztelem a szakembereket, sok mindenhez értenek, azért van a gyártónak néhány hozzáfűzni valamit, hogy érdemes betartani. Tehát értem, hogy ez a szakmája is ért hozzá, viszont azt a készítmény meg ő állította elő, és vannak olyan dolgok, amiket ennek kapcsán ő szeretne azért közreadni, hogy ez tényleg hatékony lesz, másrészt pedig nem pocsékolja az ember ezt a szert. Tehát azt akarja mondani, Laci, hogy az írtó trió hamarosan fog szervezni a galambriasztó élek használatáról egy ilyen rövid kis szakmai kurzust, amire jelentkezhet mindenki, aki ezt szeretné nagyon. És természetesen mindezt kellő körülmények között is teljesen ingyen, természetesen. Mivel én vagyok a tulajdonosának a cégnek, ezért ezt simán fölvállalom. Lesz egyébként erre lehetőség, hogy megismerkedjenek a szerrel. Akit érdekel, van nálunk minta is, tehát azt is tudunk adni. Meg lehet próbálni, én azt gondolom, először ilyen kicsibe otthon. Tehát, hogy látjuk, hogy ott a tetten és az zavar minket, buhánok, tök mindegy mi miatt, állattelepek, hát elsőrendben ott takarmány, a madarak is ott vannak nyilvánvalóan. Tehát én azt gondolom, hogy először egy kicsit kicsibe így próbáljuk ki, nézzük meg a hatását. Nyilván a szert pótolni kell egy idő után, meg kifűrni a madár, stb. De előbb-utóbb viszont és ez a cél el fog tűnni. De most legyen a tankönyv. Oké. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.